she left the room. Bartender. I'll have the usual. Give me the usual. I'll take the usual. I'll have the usual. Give me the usual. Another usual. Elég meleg is. Amúgy sziasztok, srácok! Képzeljétek el, itt vagyunk Velencében. Igen, erről még nem mondtam semmit. Jó napot kívánok! Ez az egész úgy lesz, mint karácsonykor, hogy itt fogunk tölteni 4 napot, mert 3,5 igazából ma fél nap, meg az utolsó is egy fél nap lesz, tehát összesen 4. Úgyhogy, de most érkeztünk meg, gyönyörű idő van, télen itt ilyen esélykabátban voltunk, most meg hát tök meg, milyen Velence nyáron? Nagyon jó. És hogy volt? Jó volt megérkezni ide a parkolóba? Úgyhogy ha igen, vannak hülyék mindenütt, annak ellenére, hogy megérkeztünk vagy 10 perce. Ez itt nagyon szép, meg az is. Hú, hát az gyönyörű. Ó, itt kell lemenni a bogjas vagyok, mint Tádé. Nagyon meleg van vagy, ellöknek. Nagyon meleg van vagy 50 fok. Azért ez a kilátás, ez nem rossz. Valahogy ez télen csúszósabb volt. Ez az Instagram versus reality. Két napja, 10 perce vagyunk kint, megdöglök, rohadt megvan. Na most beültünk egy ilyen nagyon jó helyre enni, ami így néz ki, tehát elég jó. De gyertek el, ha itt vagytok Velencében, rohadt jó. És az is nagyon jó, hogyha bámulnak. Erre fel fogunk férni? Arra gondoltam, hogy egy pár hajónak integetni fogok, és megnézzük, hogy visszaintegetnek-e. Azért az fent vannak emberek, jaj, sirály. Na jó, ez jó lesz. Skip. Hi. Nice to meet you. Hello. If you want the chair, the umbrella. No. Just to visit or to drink something or just to see. Kaljad el, valami majd meglátjuk. Great. We'll throw when you leave. Which is the regular. Well, yeah, no.
Grande-n, ami arra lesz. Az út, ez kb. 1 óra volt. Köszönjük, Vapi, hogy elhoztál minket. Ez nagyon hosszú volt. Egyszerűen azt hittük, hogy ez ilyen express vaporetto lesz. Hát nem, ez konkrétan megállt valahol, ment 10 métert, és újra megállt. Mindegy, itt vagyunk a Ferroviánál. Nem kell nézni, köszönjük szépen. Heatwave alert. Red one, red one, red light. La mamma mia, la pizzeria. Jó, hát ha mindenki így fog leparkolni, akkor az egész, akkor Na hát, sikeresen kifogtuk azt a 20 perc várakozást, úgyhogy köszönjük szépen a Vaporettónak. Ugyanis ki volt írva, hogy A-ból megy, csak nem tudtuk, hogy az A az 1 kilométerre van a normális stoptól. Úgyhogy most hazamegyünk az apartmanba a Vaporettóval, és ha esetleg tetszik ez a videó, vagy már ha esetleg tetszik, vagy tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Ugyanis ha nyárig elérjük a 100 feliratkozót, akkor készülök nektek egy kis meglepivel Budapesten, de ha nem, akkor az a ti bajotok. Ha izé nagyon közhitesül. Yes! I'm happy we didn't stay there for the photo. Yes! Jó, én ezt nem akarom látni. Na, közben visszaértünk. Gyönyörűek a fények, meg az is gyönyörű, hogy mindjárt behúz a természet. Hát, mi ez, Jézusom? Úgyhogy most visszamegyünk az apartmanunkba, meg talán még csinálok egy pár vágóképet, mert ez gyönyörű. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk egy következő videóval. Jön több velencés rész, tehát dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le róluk. Azért jól néz ki a videótok. Na jó van, sziasztok! Szerintem én pont rossz helyen vagyok a